Na hát sziasztok, én Huberix vagyok, és ebben a videóban bolonyai spagettit fogunk készíteni. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki egy lájkkal támogatja a munkásságomat, és akkor vágjunk is bele. A főbb hozzávalók: 1 kiló sertésdarált hús, egy sűrített paradicsom, trapista sajt, 2 fej vöröshagyma, bolonyai alappor, bazsalikom, oregánó, spagetti tészta. Ízesítésnek pedig mehet bele sóbors és fokhagyma granulátum is. Első lépésként itt is a hagymapucolás jön, ami az egyik legrosszabb része az egész folyamatnak, de miután túlesünk rajta, utána a többi rész már gyerekjáték. Hamarosan itt van április 12, a választás napja. Én mindenkit arra tudok buzdítani, aki elmúlt már 18 éves, hogy mindenképpen éljen a szavazati jogával. Azt mutatták ki egyébként, hogy általában a fiatalok azok kevésbé szoktak elmenni szavazni. Ennek oka lehet az is, hogy nem annyira foglalkoznak a politikával, vagy az, hogy vasárnap szokták megrendezni ugye a választásokat, és esetleg szombaton mondjuk sok fiatal azért elmegy természetesen érthető bulizni, és akkor vasárnap esetleg nem úgy van lehetősége, vagy inkább pihenéssel tölti a napot. 3 hét van hátra tulajdonképpen a választásokig. Szerintem amúgy tök jó dolog így élni ezzel a joggal, tényleg mindenkit csak biztatni tudok. Na és akkor jöhet egy kis olaj a serpenyőbe. Nagyon szeretem, hogyha érződik a vöröshagymának az íze az ételben. Szóval általában 2 fej vöröshagymát bele szoktam vágni. Na, a hagyma végül el is készült. Így néz ki. Megkaramelizálódott, megpuhult valamelyest, úgyis még a továbbiakban majd a hússal együtt tovább fog puhulni. Én azt a sertéshúst szoktam venni, aminek a zsírtartalma kevesebb, mint 20%. Én azt szeretem, hogyha minél kisebb benne a zsírtartalom, de egyébként csináltam már 30%-ossal is, és azzal is tökéletes volt. Szoktam egyébként egy minimális mennyiségű vizet tenni ilyenkor alá, mert akkor nehezebben ég oda. Ez egyébként elhagyható, én is csak azért rakom, hogy biztos legyek a dolgomban. Amikor már nagyjából kifehéredett a hús, akkor szoktam hozzáadni a vöröshagymát, illetve a fokhagyma granulátumot, a sót és a borsot, és majd csak a vége fele érkezik a paradicsompüré. Ízlés szerint én egy picit meg szoktam szórni, később még természetesen lehet hozzáadni, viszont hogyha elsózzuk, akkor ugye kivenni már nem lehet belőle. Hagytam pár percet főni, és most jöhet a bolonyai alappor. Ebből a Lidl-ös kániás alapporból rakok bele 3x40 grammot. Ez nekem nagyjából bevált. Én 1 kiló sertéshúshoz szoktam ennyit használni, illetve szoktam még ilyenkor tenni hozzá nagyjából 150 ml, tehát másfél deci vizet is, mert az alappornak szüksége van egy kis nedvességre, hogy el tudjon oszolni, és minél jobban át kell keverni. Végül pedig jöhet bele nagyjából 2 evőkanál sűrített paradicsom. Ez a Bareza márkájú Lidl-ös paradicsompüré, ez 2-szeresen koncentrált, tehát egy erősebb típusú. Én ezt használom, ez nekem bevált, illetve ilyenkor szoktam hozzáadni egy kis oregánót is, illetve egy kis bazsalikomot. Én szoktam beletenni nagyjából egy olyan fél evőkanál cukrot is, mert ez még inkább kihozza az ízvilágát. El is készült a bolonyai, egész szép színe van. Az olaszok olyan 3-4 óra hosszáig is szokták főzni.
viszont én hamarabb akartam elkészíteni, így én nagyjából egy olyan 55-60 percet tartottam a tűzön. Csinálok még hozzá tésztát, azt lehet nem videózom le, mert igazából az csak annyi, hogy enyhén sós vízben kell a tésztát megfőzni olyan 8-10 percen keresztül, aztán el is készül. Na hát eljött az igazság pillanata. Vettem ilyen füstízű trapista sajtot hozzá. Még ilyennel egyébként sosem ettem, mindig a natur sajtot reszeltem rá, de kíváncsi vagyok, hogy ezzel a füstös sajttal milyen lesz az íze. Reméljük, hogy finom. Jó, szerintem ennyi nagyjából elég is. Egész jól néz ki szerintem, egész incsiklandó. Ez jó, ez jó. Jól áll neki amúgy ez a füstös sajt. Szerintem egész jó lett. Ugye érdemes minél tovább főzni a bolonyai ragut, ugyanis 3-4 óra alatt lesz belőle egy olyan tökéletes állagú mártás, viszont így, hogy én 45-60 percig főztem, szerintem így is kihoztam belőle, amit ki lehetett. Na hát nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, azt jelezzétek egy lájkkal, és iratkozzatok fel a csatornámra, írjátok meg kommentben, hogy milyen videókat látnátok még szívesen ezen a csatornán, a legközelebbi videóban találkozunk, addig is sziasztok!